Úgyhogy következik akkor viszont Lothar Matthäus, és reméljük, hogy néhány fontos és kardinális kérdésre választad. Posgai József szinkrontolmács segítségünkre lesz. Lothar Matthäusnak egy nagy tapsot. Guten Abend. Jó reggelt kívánok! Nem örülök, hogy megjelentem. Ez egy jótékonysági rendezvény. A 60 000 euró így is úgy is megvan. De na mindegy. Anzweidreckbahnhof Mittagessen zum Beispiel. Ich möchte ein Cola. Milyen a magyar fociban? Még remény, érdemes küzdeni érte? Jó a magyar foci, Anzweidpolizei. Ja. Szar, iszonyatos, borzasztóan elkeserítő, ami a magyar fociban mostanában működik. Először is a kondícióval van baj. Olyan a kondíció, mint Antal Imrének vagy Paudics Bélának. Csak ők nem havonta 30 000 forintból élnek, hanem a többszöröséből. Ezek idióták, vadmarmok, balfékek. A vízilabdában ezt már megoldották. Aki nem tud úszni, az megfullad. Meg kell, hogy fulladjon az egész magyar futball, magyar gazdaság. Én ismertem a Ferit, nagyon jó barátságban voltunk. Kikurták nekem a 1,5 milliárd eurót a vászonasztalra. Hülyére kerestem magamat. A leghülyebbek a magyar emberek, és ezt én köszönöm önöknek, hogy ilyen jól kerestem itt. Annyit akartam mondani, hogy hazudtunk reggel, hazudtunk délben, hazudtunk este. De jó volt. Tényleg. A Feri jó fej, csak nem normális. Nem kellett volna bevallania. Annyit szeretnék még mondani, Anzweidreckbahnhof Mittagessen Schwarzenegger címe Freidossi Sextelefonieren Deutschland überall lesz, hogy mivel foglalkozik. Úgy hallottam, hogy nemzetközi elfogató parancs van ön ellen. Igaz? Nein. Igen, abszolút. A viszkis rablóval emlegetnek egy lapon. Ugye nincs itt térfigyelő, nem akarom, hogy kattanjon a bilincs. Érdekes a státuszom ebben az országban. Mindegy. Itt úgyis mindent meg lehet csinálni. Vannak vállalkozásaim, például múlt karácsonykor volt egy átcímkéző gyárüzemem, akkor volt még például most szemétlerakókat csinálunk itt Magyarországon, több ponton is érdemes bekapcsolódni, úgyis az egész ország egy szeméttel. Én nekem nagyon nagy buli. Most viszont egyébként nem szerettem itt élni, fáj is a gyomrom. Én voltam az, aki megettem a kalácsba sült egeret a Tesco-ban. Azóta cifrafosásom van. Nálam az az, amelyik a kübliből vissza is pattant. Én nagyon utálom, támad a hasmas, gyűlölöm. Most viszont sietek a feleségemhez. Ő kivételesen magyar. Önök, gonosz! Gonosz, aljas magyar emberek tették tönkre. Frau Lehrerin, willkommen in Leipzig, Deutschland überall lesz, ich liebe dich. Ki ő? Name ist Mariana. Önök tették tönkre, gonosz, aljas, irigy. Magyar emberek. Das Mädchen Name ist Mariana. Zalatna is. Sietek hozzá a börtönbe. Viszlát, minden jót!